Már videózok. Ez olyan jól néz ki, hanem úgy kellett neki menekülni, mert bárki elvehette az életét és a maradék vagyonát, és volt olyan ítélethozatia, elítélet halálra. De a visszhozza valaki a fejét, ugye, és akkor nagyon kellett menekülni. Tehát ez volt a szintén számüzetés. Na, ahogy mondtam, már hóhért alkalmaztak a motozásnál, de az igazság Én nem. Nézd, nekem már 33 másodperce megy. A középkorban nem volt az a sokörügyi hókusz-pókusz, és pontos volt az elismerő vallomás. Kicsikarható volt, arányosan. Tehát nem azt jelenti, hogy például a kibalokott kezdésnek kerékbetörőm, hogy mondja meg, hogy merre nyílt a csukólajtó, hanem kegyetlen Lajos úgy csinálná, hogy egy lejtát támaszt a falhoz, az alsó